Sziasztok, én Double T vagyok. Az előző videómat egy olyan vágóképpel fejeztem be, hogy Hamburg fucking city, az egy hamburgi store check videó volt. De most itt állok Budapesten, a Bép és a boltja előtt, a Buda fucking Pest bolt előtt, itt a Veselény utcában, mert most megkaptuk az egyik első szokoni kollabunkat, és ezzel mi is hivatalosan felkerültünk a sneaker világvárosoknak a térképére. Ez egy nagyon király esemény lesz, én már nagyon várom. Én straight out a Budapest vagyok, ezt most már teljesen büszkén mondom, mivel mi is kapunk nagyon király kollabokat, és ez egy új éra kezdete. Gyertek, és tartsatok velem! Mellettem itt áll Kis Csabi a Dent Kicks Custom-től, a nagy magyar világhírű customers, de tényleg hát nagyon örülök, hogy tényleg először személyesen is találkoztunk, köszönjük, hogy dumálhatunk, mert Facebookon volt néha a kis beszélgetés. Hogy érzed, tetszik neked a cipő, bejön? Nagyon-nagyon tetszik, igazság szerint sokkal szebb, mint amire számítottam. Iszonyatosan részletgazdag, én ugye kicsit más szemmel nézem mindig ezeket a dolgokat, mint egy átlagember. Ilyen szempontból nagyon az összes kis kiegészítője, maga a cipőfűzőtől kezdve az ötlet, tehát maga az, hogy ahogy megvalósítás megszületett. Igazság szerint teljesen le vagyok nyűgözve, az anyaghasználat az mindig, mint általában a szaukani kollaboknál már megszoktuk, szerintem nagyon-nagyon prémium lett. A te customjaid tényleg arról híresek, hogy tök sok fajta másmilyen dizájnokat beleviszel olyan cipőkbe, amikben eddig nem volt benne. Gondolkodtál, mert valaha ilyesmin például, hogy egy Goethe vagy verses cipőt csinálsz? Igazság szerint ez az ötlet, ez nekem is abszolút új, tehát hogy számomra is így meglepő volt, mert ebben én még nem gondolkodtam. Abszolút egy jó ötletnek tartom, tehát szöveget nagyon sokat szor láttam már ugye cipőkön, mint customön, hát inkább customökön, de például konkrétan, hogy egy vers vagy egy költő ihlessen meg egy cipőt, azt nem nagyon, tehát hogy az ilyen szempontból mindenképpen újítás. Nagy lépés nekünk magyaroknak, hogy mi is megkapjuk ezeket a limitált kollabokat? Azt gondolom, hogy ez egy nagy lépés, igen, hiszen ez az első olyan igazi kollab, ami elérhető Magyarországon hivatalos úton, tehát hogy boltban. Nagyon büszke vagyok arra, hogy a Saucony Magyarország és a BP Shop ezt össze tudta hozni. Azt elárulhatom, hogy innentől kezdve folyamatosan lesznek ilyen speciális kollabok, ami mindenképpen egy jó hír, és azon is dolgozunk, hogy legyen majd egy külön BP Saucony kollab. Ez még a jövő zenéje, de rajta vagyunk. A cipő egyszerűen zseniális, rajtad is az van éppen. Senkinek nem kell bemutatni a nézők közül, Perési Roland, Lapenó Roland, a híres magyar sneakerhead, a KRG alapítója. Szerinted reseller milyen lesz itthon? Máshogy fog alakulni, mint Európa más részein, vagy akár tengeren túlon, vagy hogy érzed? Hasonló lesz, mint Európában, vagy bárhol máshol a világon. Lehet, hogy lesz egyszer egy BP Shop, Saucony kollab. Szerinted mekkora esély van rá, mikor jöhet ez létre? Hát ez még nagyon a jövőnek a zenéje lesz valószínűleg, mert egy ilyen kollabnak a megtervezése, legyártása, stb. Meg egyáltalán, hogy eljussunk odáig, hogy ez a kollab létrejöhessen, ez azért hosszú folyamat. Én olyan 2019 körülre tenném, amikor ebből termék lehet valóságosan. Nagyon örülnénk, ha ez összejönne, mert tényleg Magyarországon ez lenne az első ilyen kollab, és ezzel tényleg azért elég nagy lépést tennénk afelé, hogy Magyarország ugye egy ilyen tényleg egy felkerüljön a sneaker térképre. Ez kolléga német rapper egyik Goethe feldolgozása volt. Ő egy nagyon király rapper, én imádom, nagyon sokat hallgatom, de igazából most a hangsúlyban Goethe volt, hiszen, mint ahogy már az előző vágóképeken láthattátok, a Goethe FU Saucony kollabnak a release bulián voltam, release eventjére meg voltam hívva. És persze nektek unboxingra szereztem egy cipőt. Hogyha részletes unboxingot akartok erről, csekkoljátok SepiKicks csatornáját, közös videót csináltunk, ami szerintem nagyon jól sikerült. Szóval shout out to Sepi, az egy nagyon király videó lett, és ott részletesen negyed óráig ezzel a cipővel foglalkozunk. Felvetődhetett nektek az a kérdés, hogy miért egy magyar válogatott mezben állok itt előttetek. Ez azért van,
mert mivel ez az egyik első igazán limitált kollab, amit mi itthon megkaptunk, pontosabban a BP Shop, és ezért a hazámat akartam képviselni, most már büszkén sneaker fővárosként, és ezért úgy gondoltam, hogy pontosan ehhez az alkalomhoz illik egy magyar válogatott mez. Ami szerintem nagyon érdekes, az az, hogy benne vagyok több német sneaker csoportban, mint például a Sneaker Havix Germany-ben, ahol a mai egyik főposzt az volt, hogy nem érdekli őket a sok nagy release, ami jelenleg van, hanem el kéne menni Pozsonyba beszerezni a Soconi FU kollabot, a Goethe-t, ami itt most mellettem van. Ami szerintem nagyon vicces az az, hogy Pozsonyba akartak menni, és észre se vették, hogy mi itt állunk ezzel a hype-olt darabbal, ami náluk mind sold out, és nem is tudnak rólunk semmit. Szerintem ez egy nagyon érdekes kollab lett, nagyon érdekes a sztoria. Hátul láthatunk egy Goethe idézetet, amit hogyha összerakjuk hát le egymás mellé a két cipőt, egymást kiegészítik, ugyanúgy, mint a talpbetétet. Szerintem ez egy igazán prémium lépő, nagyon jó az anyagfelhasználás, az anyagfeldolgozás, és persze a sztori az még egyet dob rajta. Köszönöm, hogy velem tartottatok, srácok, remélem élveztétek a videót. Hogyha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és csekkoljátok a videót.